Radnóti Miklós. Nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem, szülőhazám itt a lángoktól ölelt kis ország. Messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatősből gyönge ága. S remélem, testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. S tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon. A házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképe táj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejtett térkép? Gyárat, s vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat. S mi fentről pusztítandó, vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll, s üzen. Piros zászló kezében, körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hemperek. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol álfonya. S az iskolába menvén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Ím itt e kő, de föntről e kő se látható. Nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. Tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. S élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csecszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik, sötét pincékbe bújva. Még jelt nem ír hazánkra újból a béke újja. S folytott szavunkra, majdan Frisztóval ők felelnek. Nagy szárnyadat, borítsd ránk vérrasztó éjfellek.